Így most mielőtt leleplezek, és ide alá van írva, hogy szabadságharcaink vértanúinak emlékére. Minden szabadságharcunkat beleértem, és elsősorban soha ne feledkezzünk meg róluk, mert a kunságért is, és Magyarországért nagyon-nagyon sok ezren és honfoglalásról több millióan feláldozták szó szerint az örököket, és meghaltak azért, hogy mi itt legyünk. És erről ez is, ha minden nap nincs benne a gondolatainkban, úgy, ahogy egyes nemzeteknél ez megvan, hogy minden nap lefekvés előtt az őseikre gondolnak és jelen vannak velük, akkor kimarad az a nagy erő, amit egy közösség tud magában fejleszteni, amit minden nap újra és újra föl kell építeni, hogy az ősökkel együtt a gondolataikkal cselekedni. De azt szokták mondani, ha ők meg tudták tenni, akkor mi miért nem? És az így van. Nem véletlen, hogy a világban hogy nagy kiszorítósdi van az ügyben is, hogy most ki mit tett, kitől származik, hogy mi, ki ettől, ki attól, az ellenség mindig azt szereti, amikor senki senkitől nem származik, mondjuk, és lehetőleg nyilván itt tudjuk, hogy megfosztották a magyarságot a hunoktól is, meg minden. Most nagy vita folyik a finnek rokonságával, nagyon-nagyon vigyázunk, a finnek a legjobb barátaink a lengyelek mellett, hogy teljesen mindegy, hogy most közös ősünk van, vagy nem. A finnek voltak az, és itt kell megemlítenem a szabadság emlékére állított kumiatyánk alatt. Itt kell megemlítenem, a finnek voltak azok, akik mindig, és főleg az utóbbi 50 évben Erdély mellett is egyedül voltak Európában, akik kiálltak a finnek és a lengyelek, és akkor, amikor dúlt a nagy Ceausescu rémálom Erdélyben, a finnek mindenhol publikálták, hogy mit csinálnak. Itt ellenszerben Magyarországon, ahol az ellenkezőjét mondták, hogy ott minden csodálatos és jó. A finnek rendszeresen csoportokat és kivizsgáló csoportokat többet vittem én is annak idején, a 70-es évek elején, akik titokban felmérték, hogy mi folyik. Tehát ezt csak arra mondom, hogy vigyázzunk, hogy most kitől ered, hogy ered a legjobb testvéreink, finnek is. És attól persze, hogy a hun származás nem kell, mert ezt kiszorító is mondtam most. De maradjunk a szabadságharcnál, tehát hogy elszoktunk már attól, hogy az értékeink már nem azok, ahogy a őseinknek volt. Benne volt a mindennapjaikban, hogyha szóltak, akkor mentek és meghaltak a hazáért. És innen a kunság nagyon kevesen tudják, hogy mindig mondják, hogy Sopron a hősváros. De hányan tudjátok itt, hogy Sopron, hogy felszabadult és népszavazás, kunság, kiskunságoknak köszönhető. A legtöbb teherautó szabadcsapatokkal a kiskunságból indult el Sopronban, amikor meghallották, hogy az osztrákok vonulnak be a trianoni békediktátum után, és visszaverték az osztrákokat. És itt vannak az olasz barátaink Firenzéből, akiknek hálaként mondom, valahol ott Buzdában ott vannak, csak hogy hálából mondom, hogy az olaszok voltak azok, akik azt mondták, hogy az egész egy aljas dolog, és népszavazást kell kiírni Sopronban, az olaszoknak köszönhető. És akkor kiírták a népszavazást, egyébként minden senkit nem érdekelt, hogy mi történik Magyarországon. Kiírták a népszavazást, és akkor a kunságiak és utána már a környékben diákok és szabadcsapatok segédletével lezajlott a népszavazás. Ami rettentő fontos dolog volt, és ugyanígy történt, hogy máshol is megmenekültek azok a városok, ahol szembe mertek szállni, szembe lehetek szállni. De az nem úgy, ahogy ugye Károly megérkezett Erdélyben, és az érintetlen székely hadosztályoknak azt mondta, hogy tegyük benne, akkor holnaptól megmenekül Erdély. Letették, és abban a pillanatban a románok nem hitték el, amikor bevonultak Erdélybe, hogy semmi ellen nem hitték, csak úgy félve mentek, és nem tudták most mit csinálják. Utána észre kaptak, hogy hoppá, hát saját magunkat leszerettük. 56-ban, az 56-os hősök, ugye ez sokáig ellenforradalom volt, ki kell onnan nézni, és még most is hangsúlyozom, nagyon sokan ellenforradalomnak van, és deklarálják, még most is újságban leírva, hogy ez mégiscsak ellenforradalom volt.
az a magyarság legtisztább forradalma volt, és nem csak a magyarság, meg kell mondjam, a világtörténelem legtisztább forradalma. 28 áldozata volt az állósok között, és ezt szokták mindenhol a világban, ugye a fizetett újságokban közreadni, micsoda vérengzés volt Magyarországon. 28 áldozat azok után, hogy 1000 embert lemészároltak a Kossuth téren. Azok után csak 28 áldozat. Gondoljunk bele a többi forradalomban, mi volt a bolsevik forradalom, mi volt a nagy francia forradalomban, hány százezer ember halt meg. Hány százezer. És micsoda patakokba folyt a vér. Hogy micsoda önfegyelem, és micsoda tartás van a népben, hogy így letudta az 1956-os szabadságharcot, a fiatal gyerekektől. Ha megnézitek a felvételeket, az a legfantasztikusabb, hogy csodálatosan, tiszta, becsületes emberek tömegei mennek. Ez a nagy font. Ha meg kell nézni a felvételeket. Itt beugrik nekem, hogy elkezdtem a Rácz Sándor bácsinak, a Nagy-Budapesti Munkástanácsnak az elnökével itt nemrég beszélgettem, meg most olvastam a Találzó Szándék című könyv, 56-ról szóló könyvet érdemes elolvasni, és abban egy nagyon érdekes mondat van, csak ezt idézem, hogy, és erről a tömegről jut eszembe, hogy azt mondja, hogy azért szeretett néptáncra járni gyerekkorában, és ez csatoljuk a itteni néptánc csoporthoz is, amit az egyik legfontosabbnak tartok a drámacsoport mellett. Azért szeretett néptáncra járni, mert néptánc talán azt mondta nekik, hogy gyerekek, nekünk magyaroknak nagyon-nagyon sok ellenségünk van, de tartsátok úgy magatokat, hogy lássák, hogy büszke, szabad és vidám emberek vagytok, és onnantól nem lehet legyőzni beleteket. Ez egy csodálatos gondolat. Egy tánctanár mondta, néptánctanár mondta a gyerekeknek, és Rácz Sándor onnantól szeretett oda járni. És ha meggondoljuk, hogy ki lehet büszke, becsületes és vidám, hát egy igaz ember, akinek igaza van. És akkor már is 1956-nál tartunk, meg 1848-nál, és 1803-nál, hogy mindig igazad volt. Ez a fantasztikus. És igazságot mivel lehet legyőzni? Fegyverrel nem. Csak egy másik igazsággal, vagy ha kiderítik, hogy nem volt igazad. Hát itt most filozófiai viták folynak az igazság, mint olyan, hogy merre és kinek van igaza. Ugye nagy kiszorító játék, hogy kinek van igaza. Teljesen bebizonyítva van tudományosan, semmiféle érvényét nem vesztette el. Egyetlen szabadságharcunknak a célkitűzése sem, és visszautalva az előző stációhoz, mindez azért, mert a nemzet legnagyobbjai mondták meg, hogy merre menjünk. És a nemzet legnagyobbjai nem feledkeztek meg a tömegek erről, sőt, kandálták a soraikat. Meg volt a fonajuk. És legyőzték, mindig mondják, hogy bukott szabadságharc. Egyáltalán nem bukott meg. Nemhogy nem bukott meg, hanem most kezd kiteljesedni. Az, amit ott elkezdtek, most kell végigvinni. Mert azért voltak elég komoly akadályok. Most kell végigvinni. Hát itt nem akarok megint például, hogy milyen nehéz lesz. Milyen nehéz lesz, de inkább leveszem ezt a leplet, hogy és majd még valami nagyon fontosat akarok mondani, de azért, hogy lássuk, hogy én ezt nagyon komolyan gondoltam, hogy legyen itt velünk a kunoknak a mi atyánkja is, segítve az őseink emlékezetét, és ha itt megnézitek a falon, itt ki vannak gyűjtve különböző szavak, szólásmondákos és játékok. Ez azért fontos, mert ez a kumi atyánk, amit tudunk és látunk, ez szerintem már a nyelvújítás után történt, és nagyon tele van egy kicsit elbetűvel. Azért van, mert amikor ezt lejegyezték körülbelül 100 évvel ezelőtt, akkor szájhagyomány után terjedt, és már jóval a nyelvújítás után történt. De a kunoknak, ha meg akarjuk egy kicsit a nyelvét érteni, inkább ezekhez a szólásmondásokhoz áll közel, és a török nyelvhez, ahogyan beszél egy török, és ahogy esetleg gyerekek emlékeznek a gyerekkorukra, vagy ahogy én a kunszálási tanyavilágban, ahogy a gyerekek egymás közt beszéltünk, úgy el tudom mondani, hogy én hogy gondolom, de előbb nézzük meg. Bocsánat, itt van egy kis zászló,
Hát, piszkálós zászló. Szimbolikus, én szeretném a polgármesterünknek azt odaadni, hogy piszkálja a fogát, és mindig eszébe jusson és vigye tovább az 56-os szellemet. És ha lesz idő, megkeresed, amit ki van belőle vágva, hallgasson valamit. Bocsánat, nehogy fejbe vágva. Itt abban a helyzetben voltam, hogy megcsinálni könnyű, viszont ide kellett hangolnom, ezt is megcsinálni már könnyű volt, amikor elhatároztam, hogy mi lesz a vezérfonal. A vezérfonal az volt, hogy lehetőleg a képes kronikához és a hagyományokhoz illeszkedve hozzak létre egy ma is értékelhető vagy szemlélhető megemlékezést, és ez elég nehéz, hogy abban a korban is legyen, meg ebben a korban is. Most ezt ehhez kellett illeszem, hogy körülbelül az a világ legyen, amilyen kőtáblákat az ókorban és előtte is mindenhol állítottak valami ilyesmi jelleget. Most ha elolvassátok és megnézitek, az, ami nagyon érdekes, nem ugyanaz, mint a mi atyánk. És nagyon, hát ha itt lenne a Sándor meg Emese, elmondaná, hogy ezek a különbségek, de ha egyszer nyugodtan elolvassátok otthon, fantasztikusan célra törőbb, egyszerűbb a kun megfogalmazás. Nem olyan általános szimbolikus, hanem teljesen, tehát az, hogy szent legyen a neved, másképp van a szenteltessék meg a neved. Itt legyen a lelked. Ez is mennyire konkrét. Ez az Ázsia, hogy mindig ott legyen, amiről beszéltem ott, hogy a lélek visszajön és legyen velünk. Hogy mennyire fontos volt a kunoknál, meg most is ugye Japánban, meg Kínában, hogy itt legyen a lelke az ősöknek, a holtaknak, családon belül is, nem csak a nemzet nagyjainak. Hogy itt legyen a lelke. Az is nagyon fontos, hogy ez a rész, hogy a mi mindennapi kenyerünket add meg nekünk minden napon. Ez is mennyire másképp van, mint a mi atyánkból. Vagy ez a rész, hogy vidd el a mi bűnünket, mi is megszálljuk az ellenünk jövőket. Ez is teljesen konkrét, nem olyan szimbolikus és általános, mint a mi atyánkban. Tehát a harchoz edzett, és nyilván a kunok ezért több száz éven keresztül Magyarország harcedzett népeként kellett, és úgy volt megfogalmazva az imájuk is. Akkor, tehát az őseinkre és hőseinkre emlékezve, és elég sokat olvastam én, amíg ezt megcsináltam. Szeretném elmondani úgy, hogy ahogy én gondolom az én gyermekkori emlékeim szerint, hogy lehet ez. Egyáltalán nem biztos, mindannyiunkban van egy belső hang, azt szerint lehet ezt mondani. Nem fogok oda, hogy ne befolyásoljon, de én körülbelül úgy gondolom, hogy Bezzen adtam az kenze kikte, sen lészönszön adom, dösönszön küklön, nicsigén gérde, ali kikte. Bezzen akkumozne, oknemezne, bel bézgepit bütörküngön. Írt bézne, ménemezne, neszembezne, jermez, bézge utro, gégy genge, írt me bézne, oldja maga, utkorugézne, oldja maga, szen borszony, bó kacsalli, bocson, iki tengere, ámen.